Sziasztok! Azaz üdvözletem emberek és idegenek számára. Itt következő folytatjuk a SimCity 2 part 2-t, hogyha jól tudom, és ezt nézzétek! Ez már egy igazi hotel. Azért fejlődik a városunk meg. Itt is jött néhány helyre egy kis, már kisebb ilyen kis lakóházak. Ez mondjuk már az. Na, de fejlődik a lakosságunk is, ez nem tudom mi van a feketén. Egyefene. Na, én szerintem is, úgyis, ugyebársebesség. Most mindenki leállt, ott épülnek. Nekem meg kell. És teszünk egy kis alacsony mennyiségű házat. Na! Ó, ez nem jött be. De! Ó, nem szóltam. Hagyok az tüzés az égből létesmédítet. Ez az! Repülőtér! Ez most nagyon gyenge állomálást. Ja, az állomás. Hehe! Jó van, azt érdekel. Tűz, hol a tűz? Ellenőrizze a rendszer. Aha, víz. Nincs nagyon víz. De. Megoldjuk. Bam. Ahol hely van 65 000. Lehet, hogy nincs víz. De csoda. Honnan jön a víz? Aha, vagy a víz. Nem. Nem. Azonról bla löbök vagytok. Ebből kéne indítani egy jobbos. Most mi a jó emberség, hogy vannak a szoljuk, itt biztos lesz. Nem lehet, hogy nincs, de még fel van véve a furra. Majd nincs. Tudom, de akkor fel kéne venni. De fullon van, he? Hogy rákegyek ki a beledet? Akkor ide már. Gyerekek, ez így nem jó. Ilyet kell építenem, Az már... Hogy a rákegyek ki a bejedet? Felgyulladt, ahol nincsen víz. De 3 jármű, jó van, még esélyt. Jó van. Itt a víz feldől. Akkor nem jól leszünk így. Kell a hely! Jó! Csönd! Szóval hagyj oldjam már meg ezt a dolgot. Igaz? Mindjárt sehol nincsen már, hogy kell a víz. Hoppá, ez mi? Na, kell az ipar, jó. Lesz ipar, gyerekek, nem is kicsi. Ez weird, ez. Lesz ipar.
Van ipar, most mi állt meg? Irodahely, jó. Fasza. Hús, köt. Víz. Víz. Kapja be. Na, akkor... Hol tettem én ezt a vízfeldolgozót? Akkor nekünk az egyáltalán nem kell. Mert... Nem kell nekünk. Hogy is volt az akkor? De azokat a kis vízpumpákat kéne innen eltüntetni. Oké. Ó. És így legalább... Aha, nincs víz, tudom. De lesz. Már zsücs! Ez... Kapja be a lófasz rakétáját. Hogy szomorodjon meg a nénikéd. Gyújts fel az egész iskolát, hogy szar ez. Ókés. Ne, úgyis 2000-et keresünk, úgyhogy... Köszönöm, túlzoltok. Parnak kell, hogy fejlődjön. Par az van, most kell lakás. Lakás? Hülye vagyok. Elhúzhatunk egy jó nagyot. Látom. Mi a dolga, papsikám? Úgy van, épüljetek. Az a dolgotok, hogy nektek épülni kell. Nagy tűzbiztonság gyenge. Fektessen be többet. Közbiztonság, rendőrség, tűzoltóság. Jó. Helyi kórházszágat. De már... Tetszenek a házak. Na, csinálunk szerintem egy új szín. Új szímet, saját sim. Na, az ég. És itt legyen egy... Pögdzőj. Férfi bika, saját szín, beköltözése. Hát persze, hogy ebbe a hotelba fog, amit meg is keresek én mindjárt. HR-es ingatlan. Boom! Melyik volt ez az a legnagy hotel, vagy? Társasház. Mikor újka... Basszátok meg. Most nem ez érdekel, hát. Na, hol van tűz? Ott jön az egyes. Na, oltják szépen hárman a tüzet. Zsír. Oké. Na.
Tudunk építeni még valamit. Ó, városháza. Itt jó helyen lesz szerintem vízpumpa mellett. Tudunk? De bazen, én ahol tűz van. Szomorodjanak meg. De ahol csak tűz van. Pedig enelem. Közbiztonsági ágazat. Messze nincsen tűz, egyébként most volt 2 perc ezelőtt. Lol. Na. Most nektek mi kell? Ebben az út... Mi van? Fire Epic the Emerald. Izlagos. Jó. Kaszinót kell még. Fú, ez melyik autó? Ez tűzi. Tűzoltó van. Na, akkor bemegyünk a My Scene-be. Jó, kap be. És autó is, legalább a fekete autó kell. Azaz, halatkocsi. Majololti, elfogad. Basszus, nem. Jó, ez nem kell nekem. Másik féle kocsi kell, ez is fekete volt. Melyik volt ma? De nem a... Most komolyan basztattok? Elfog. Ja. Ezért kapunk kaszinót. Haha! Ne jöjjetek, mert hát én vagyok a polgármester, úgyhogy ne is csöndesüljetek. Jó. Szépen útják a tüzet. Szokki. Most csak meg kell érinteni a területeket. Shringway, toi! Shringway, toi! És kaszinó! Na, hol a kaszinóm? Miért? Szép házak. Ezek nem azok. Szerintem építeni kéne megint kéket. És nem tudom, ma olyan szar terep lesz, kár volt ilyet csinálom. Nagy fos. Csinálunk ide egy ilyet, azt majd jönnek. Szart jönnek. Mi kell nektek? Kapjátok be, mi kell? Hol nincs szemét? Fura sok szemét, hát éljétek már ki a szemételpre, idióták. Egészségügy. Mindenki egészséges. Jó. Energia mindenhol. Persze, hogy a full rendőrség közébe szokott lenni. Kicsit. A vízszennyezés. Színmély vérske emelkedik, hogy nő a szemétely. Hát basszák! Eget, hogy most nem tudnak egy kofa... Hogy itt van a sok lufasz. Az meg te... Akkor vigyétek már ki, légy szíves a szemetet. Hát egybe.
Maradjál meg! Bazd meg. Megint kell vizet csatornázni. Hogy, kinek, mikor? Aha. Aha. Van nukutűz. És akkor van nekünk egy ilyenünk. Minden jó, ha jó. Mondom, minden jó, ha jó. Köszönöm, hogy épült a par, mert óriási tehetség van az irányít. Köszönöm! Köszönöm! Meg... Na. Köszönöm, hogy ezt állítjátok valami. Na, akkor köszönöm ezt, hogy megnéztétek a videóimat. Jövök továbbra is a következő videóval. Sziasztok!